esély, hogy visszavonjam az átkot. Azután Teodor, várj! Kötetés buliával kapcsolatban, mert szerintem csodálkoztat. Újkálsz valaki előtt? Igen, így el fogom szúrni, mert nem vagyok. Tudod, kiugranak. Biztosra veszem, hogy nem az én. Nem bánom, majd segítek. Igen, tuti. Tehát, úgy gondolja, remek zenét írhatna a filmen? Úgy gondolom. Gondolnád? Megmagyarázom. Meg vagy kötözve? Na jó, képzelje. Teodor, ő az öcsém. Króner nénivel. Na jó, viszlát! Nézd, figyelj, mielőtt örökre büntetni akarsz, ez most nem az én hibám volt. Nem tehetek róla. Abi, nincs semmi baj. Csak kimondtad, amit gondoltam, hogy tényleg rémes egy rendező. Ó, semmi baj. Őszintén szólva, gyűlölöm a meglepetéseket. Na figyelj, borzasztóan sajnálom, érted? Meg tudsz bocsátani? Köszönöm, Kevin. Holnap tanítunk? A rózsabokra. Hol bújhatok el? Tettünk Króner néni rózsabokra. De csak véletlen volt. Jó, rendben, megmondom, mit tennék. Majd én lerendezem Króner nénit. Sziasztok! Boldog Valentin napot! Köszönöm. Boldog Valentin napot! Dori! Vajon boldog nap lenne? Ez jó kérdés, kis csokika. Szia, Bruce! Csípi. Megkendő, hogy letöröld a vizet, ami ömlik a szemedből. Nem, maradjon nálad, megtarthatod. Ó, és tessék, ezt neked szántam.